Sziasztok! Markó Júlia vagyok, 20 éves. A Pázmány Egyetemen tanulok tévé, rádió és film szakirányon. Szeptembertől tagja vagyok a Pázmány TV-nek. Itt havonta készítünk különböző műsorokat, amiknek műsorvezetője vagyok. Emellett szoktam még interjúkat és riportokat is készíteni, ezek főként az egyetemi élettel kapcsolatosak. Aztán tagja vagyok még a Pázmány Rádió csapatának is. Az elmúlt egy évben több műsorom is volt, ezek főként kulturális témákkal kapcsolatosak voltak, de vezettem élőben kívánságműsort és egy csajos magazin műsort is. A tévézés és a rádiózás mellett sok minden más is érdekel, például szoktam statisztálni, járok musicaltáncra, magánénekórákra, 2 éve szalszázom, és tagja vagyok az egyetemi színjátszókörnek. A színjátszókörrel a darabjainkat DVD-re rögzítettük ősszel profi stúdió körülmények között, úgyhogy egy picikét ott is belekóstolhattam a kamera előtti szereplésben. Igazából mindig is azt terveztem, hogy majd egyetem után valamelyik tévénél vagy rádiónál leszek műsorvezető vagy szerkesztő, de most, hogy jött ez a lehetőség, úgy gondoltam, hogy élek vele. Úgyhogy remélem felkeltettem az érdeklődéseteket. Sziasztok!